Térfére a kékek itt maradnak. Labda. Azt a labdát tedd le oda. Gyere közelebb. Menni kell. Gyere ide. Tehát elmondom még egyszer a játék szabályokat. Tessék figyelni. Ezzel a labdával ti játszotok, nektek ti passzolgathattok egymásnak, de a kékeket kell kilőni. Ha kilőttél egy kéket, akkor a kék leül a padra. Ti csak ezzel a labdával lőhettek. Zalán. Ti csak ezzel, tehát a kék csapat csak a piros labdával célozhatja a fehéreket. Ha kilőtt a kék csapatból bárki egy fehéret, akkor leül a padra. Világos? Bogi, érted? A piros labdától menekülj, mert ha eltalál a piros labda, akkor le kell ülni a padra. A fehér labda eltalálhat bármikor, ez a tiétek. Mehet? Van még egy fehér labda, még egy piros. Mehet. Célozzál, Bud, célozzál, célozzál. Gyorsan hozd a labdát, gyere, hozd a labdát, ne rúgjad. Ki kéne dobni az ellenfelet, a másikat. Dobjad. Leül, célozd. Át lehet jönni a másik térfére is, leül. Menj a labdára, gyorsan szedd össze a labdát, ne rúgdosd a labdát, célozd a másikat. Célozd, célozd, célozd. Gyere közelebb egy picit. Gyere közelebb. Újra kezd. Ott van egy másik piros labda, a kettő. Igen. De menjetek már, vegyüljetek. Nem két térfélre, az egész pályát lehet használni, gyertek át a másik oldalra is. Lehet lépni a labdával. Lehet futni a labdával. Mehet. Szedd össze gyorsan a labdát és célozzál. Gyere, gyere, szaladjál és célozzál, célozzál. Úgy van. Csak vigyázzál a másik labda, el ne találjon. Itt gurul egy piros labda, kié a piros labda? Kié a piros? Célozz. Boti, gyorsan, visszalősz neki egyet. Uff, ajajaj, sokat voltak. Akit eltaláltak, le kell ülni. Akit eltaláltak, le kell ülni. Célozz. Itt a labda, vedd föl gyorsan. Itt egy piros. Megvan? Gyorsan, még vannak, még van. Ez az, Dani, ott van, Dani, kapd fel gyorsan, célozzál! Lőd ki! Ez az, Dani! Szép volt, Dani! Gyorsan, szedd össze a labdát! Dani, akkor a király! Dani a király! Gyere ide! Kékek most oda leülnek, a fehérek oda. Jó? Labdákat kérem. Mi van, most milyen? Most mondom, leteszi a popsiát, Panka, eltévedtél, ott a csapatod. Térfélen, és a kékek közül kérek szépen 2 darab kapitányt oda hátra. 2 ember menjen oda hátra az alapfonal mögé. Menjél Csanád, és ki akar? Panka, jó, Panka, oda. Ott ki lesz a kapitány, Matyi, és még egy valaki. Menjél Misike. A kapitányok nem léphetnek be a pályára. Csanád, Panka, az a sárga vonal. Oda nem léphettek be, jó? Csak kívülről. Ha kigurul a labda, akkor innen az embereket célozni kell, jó? Itt nem mehet át a fehér csapat a vonalon túl, a kék csapat itt a vonalon túl nem mehet át. A sárga vonalon túl kell lennetek, Misike.
és innen hátulról tudjátok célozni az ellenfelet. 4 labdával játszunk. Figyelni kell előre, hátra, oldalra. Rendben? Mind a 2 csapat kapitányai egy-egy labda, és itt van egy-egy labda. Persze. Néni fog kérdezni esetleg egy kérdést, és azt válaszolni kell. Ó, én nem szeretnék. Jó, rendben, akkor te még itt maradhatsz, legfeljebb nem válaszolsz. Vedd le a trikót. Lényeg. Hogy megted, majd apa segít. Az egészben az a lényeg, Vagy hogy apának odaadom maximum. az egészben az a lényeg, hogy itt most megszeressétek, direkt olyan feladatokat csinálunk, hogy játékok, hogy élvezzétek, és aztán aki úgy gondolja, hogy komolyabban szeretne megismerkedni a kézlabdával, szeptembertől járhat edzésre. Én amikor még el sem kezdtem, akkor is szerettem volna. Így van. Szerettem. Igen. Én szeretem kézlabdás lenni. Te fociban. De Én nagyon szeretem. Foci a másik gondolat, a másik. Hát én jártam. Kézit jobban szeretem. Én még most járok csak. Tényleg? Hát nagyobb a labda nálad, maradjál. Futballlabda az nagyobb nálad. A kézlabda legalább kisebb. Ha? Misi? Ja, a bolomban is volt Tehát, futballban. hát ez az. Kiütéses is leszel, ha leveszed. Tiszta kiütés lesz a pocakon. Na, ki ez? Amit reggel csináltunk, no? Ezt is videózzál? Lehet. Úgyhogy ügyesen csináljátok. Jó, mehet. Mehet. Induló csel. Mehet. Beszökken az induló cselbe és keresztlépés. Igen. Azaz, cselbe beszökken. Keresztlépés úgy. Föllép. Azaz. Mehet. Hogy szélesen, innen a sárga vonaltól hosszan, laposan szögdelünk egyet, és amennyire lehet nagy legyen a terpesz. Levisszük a súlypontot, ugye? Ebből megy a keresztlépés, hátra készítem a labdát, ahogy hátra készítettem a labdát, lendül a térd, és abból lősz. Na mehet. És föl magasra, ugorjál föl a zsámolyról, jó? Mehet. Szélesen keresztbe lép, nagyon jó, mehet. Ez milyen dobás? Tessék szépen, Laura az egyik legjobb, mehet. Laura, hátul készítjük a labdát, jó? Panka, lép keresztbe, és azaz, csak föl kell ugrani a zsám, mehet. Pici a terpesz, nem ugrasz föl a zsámolról, semmi, hátulról föl, jó? Mehet. Kereszt, úgy, azaz, következő mehet. Föllép és ugrik. Ne legyen szünet a föllépés és az elrugasztás között. Amint a zsámolra tetted a lábad már, az jó volt Zalán. Ne így gyertek vissza. Következő mehet. A napot találni majd, hogy az Ildi, Dénes meg én is bemennénk, aztán, hogyha volna esetleg szerződés, akkor azt megírnánk, vagy aláírnánk.
Tehát a jövő hét után megyünk el a családdal egy olyan 10 napra nyaralni, tehát a jövő hét még úgy néz ki, hogy oké. Ha esetleg, mit tudom, a hétvége felé, akkor szervuszja. Jó, elég lesz. Elég lesz. Oda tessék hátra menni a sárga vonalhoz. Most kifejezetten csak a felugrásos lövésre kell koncentrálni, Zalán. Tehát lepasszolod a labdát, vissza fogod kapni majd tőlem a labdát, föllépsz a zsámolyra, lendíted a térdet, és abból felugrasz magasra és lősz, jó? Na gyere! Föl kell lépni, nagy lendülettel föllépsz, állj, Zalán! Nem ide megy a térd, hanem ide megy föl a térd, jó? Gyere! Föllép. Hátra készítem a labdát, Balázs! Balázs, hátra készítem a labdát. Gyere! Igen? Ott van az asztal. Ott van. Jöhet. Nagy lendület, föllép és ugrik. Oké, gyere. Bátran szaladj, és szaladjál. És kapod a labdát, föllép és dob. Mehet. Nagy lendület, föllép. Szuper. Fogd meg a labdát. Mehet. Hoppá! Egy láb, bal lábra lépsz föl, bal lábra. Mehet. Hopp! Fogd meg a labdát, gyere! Szaladj, és megfogja. Hopp! Lábbal kell föllépni, mondtam az előbb is. De kiszedi szét így a labdát, gyerekek? Panka, ne szedd már szét a labdát. Miért csinálod ezt, kislányom? Itt van egy más. Jó, Dani, a Matyi, a Zalán és a Balázs játszik, többiek leülnek. Leülnek, meg a Sebbi is leül. Kérem? Tehát figyelj, 3-at lehet lépni a labdával. 2-szer indulás nincsen. Már is van. 2-szer indulást nincsen, jó? Felkészül. Figyelj, Balázs! Passzolj, és már hozod is. Helyezkedj, Dani. Fehér oldal. Passzolj, azaz. Helyezkedj, Balázs. 1-1, középkezdés. Mehet. Hozzad. Szabad dobás, ez nem volt akkora, ne színészkedjél. Mehet. Passzolj, és mozdulj meg labda nélkül. Kék szabad dobás. Meglökted a Zalánt, figyelj. Mehet. Közép. Helyezkedjél, Matyi, ne a Zalán eltakar. Dani, nézzél föl, és a Matyit próbáld. Matyi, állsz egy helyben, mozdulj meg, Matyi. 2-2. Közép. Mehet. Döntő gólig.
Csere, eggyel nyertek a kékek. Matyi. Megmenem. 1-0, közép. Középkezdés. Középkezdés. Passzolj! Tedd bele! Jó a védekezés, ne add föl annak! Szóljál! Menj közelebb a zsámolhoz, mert nem tudod beletenni a labdát. Nem ér, középkezdés van. Gól után középkezdés, ez a szabály. Mehet. Passzolni. Ő nekik megengedem, hogy fussanak a labdával, de így élvezik nagyon. Ők már nagyobbak, őnáluk már lehet más szabályokat is. Mehet. Hoppá, fogd meg! Egymás mellett álltok, kint az oldalvonalon kívül, egyiknek kell bedobni a labdát. Úgy, mehet. Szaladj. Panka! Segítsél! Még egyszer. Elég. Jó. Csere van, fiúk jönnek. Passzol. Bravo! Idő. Mi történt? Varázs? Fogad megvan? Megvan. Neked a homlokod megvan? Jó, kiharaptál egy darabot a homlokából. Középkezdés. Védekezz! Védekezz! Ne engedd oda! Ne engedd oda! Azaz! Jó van! Gól! Szép volt Zalán! Gyerünk! Helyezkedj, Matyi! Gól! Közép! Mehet! Kétszer indultál, Dani. Ütötted, megfogtad két kéz és megint leütötted. És azt megbeszéltük, hogy a fiúknál ezt most már lefújom a kétszer indulást, jó? Mehet. Kétszer, most indultál kétszer. Figyelj, menj vissza védekezni, mehet, ti támadtok. Szabad dobás. Tovább. Mehet. Csere. Kék! Kék jön, kiment a labda, a kékek jönnek. Közép. Még mindig középkezdés van, adod a Laurának, légy szíves. Ez most nem ért. Oldalra mennek, a nem kékek itt maradnak, a lányok, fiúk együtt.
Tessék, Most mit játszol? szabadulj a labdától. Állj! Megállj és rám figyel! Rám figyel! Mi a játék lényege? Miért játsszuk? Azért játsszuk, hogy a mi térfelünkön ne legyen labda. Ezért, ha látjuk, hogy átrepült hozzánk egy labda, nem teketóriázunk, egyből dobjuk vissza. Nem cippeljük a másik labdát a hónunk alatt, mert az alatt átdobják. Összesen 4 labda van, és ha mind a 4 labda nálatok van, akkor elveszítettétek. Mehet? Legyen hátul is valaki, meg elől is. Egyből dob vissza a labdát, dob vissza egyből. Dobjad, dobjad, dobjad. Dobjad. Ott van. 1-0. 1-0 ide. Két labda itt, 2 ott. Felkészül. Legyen hátul is valaki, hogyha hosszú labda. De elől is legyen. Megy. Kettő 2-0 van. Nem, mind a 4 nálatok volt. 2 labda van itt, meg 2 ott marad. Kérünk még egyet. Felkészül. Kettő egy. Dobjad! Jó. Labdákat letesszük a kosárba. Egészség. Le lehet venni a trikókat is. Lehet, mindenkinek töltök egy pohár vizet, jó? Még fordítják ki a zuhanyzót? Nem tudom. Gyere inni!